Sziasztok! Tettem fel egy kérdést a Facebook csoportban a tegnapi napon, hogy mi a különbség a két horgolás között. Eléggé látványos szerintem, hogy ezen a részen egy nagy luk van benne, közepébe, hiába próbálom összenyomni, akkor sem tűnik el a luk. A másik részen pedig igazából akárhogy feszítem, jó, persze szét lehet húzni, de szinte látványosan látszik, hogy abszolút össze van záródva. Most megmutatom, mi a különbség a kettő között. És egyben ez egy következő rész a tyúkból. Gyors levágom ezt a részt. A farktollai lesznek. Ebből a színből 30 darab láncszemmel készítettem a mintát, és ugye a minta szerint 5 darab farktolla van ennek a tyúknak, viszont én készítettem egy halványabb, vagy egy erőteljesebb sárgából is, azt 25 láncszemmel készítettem, ebből 4 darab van, abból 3, és ebből a színből lesz 2, úgyhogy most én ezt a színt fogom nektek megmutatni, a lényegében a többi már nekem kész van, és most már csak erre van szükség. Szóval nálam ezek a darabok készültek, és majd a hátuljába lesz behelyezve, ilyen módon. Ide 4, majd elé jönni fog 3, és végül ebből a színből 2, és ugye ezt most megmutatom nektek. Szóval a technika teljesen ugyanaz lesz, ez 30 darab láncszemből van, ez 25 darab láncszemből van, itt is nagyon jól látszik, amit mutatni fogok, még egy kicsit húzom az időt, és ez pedig 20 darab láncszemből van. Szóval most ezt a színt fogjuk elkészíteni, és ami szükséges, az pedig egy drót. Én nekem most zöld színű van itthon, de igazából megmondom őszintén, hogy nem túl látványos. Ha nagyon-nagyon ráközelítek, akkor esetleg látszik, hogy hú, ott kilátszik a zöld, de ezzel én nem nagyon szoktam foglalkozni, mert a szem úgysem arra fog vinni, hogy most ott látszódjon, hogy hű, ott egy zöld drót van. Szóval a lényeg, hogy most akkor megmutatom nektek, hogy mitől lesz zárt a kezdési pont, attól függetlenül, hogy igen, ez a technika oda-vissza van horgolva, de a kezdés a lényeg. Kezdjünk neki. Ezt a technikát, amint mondtam, láncszemsorral fogjuk kezdeni. Én dupla fonalat használok, mert sajnos ez a fajta fonál nem ugyanolyan vastag, mint a katániám, ezért horgolok dupla szállal, de nektek nem kell. Hogy a katániából csináljátok ezt a részt, akkor simán nyugodtan mehet normális fonállal. Na, most jó, becsomóztam még egyszer. Oké. Szóval 20 darab láncszemmel kezdünk. 1, 2, 3, 4, 5. Egy picit a technika lényege, hogy a szemeket ne csináljátok túl szorosra, majd mindjárt mondom, mi a lényeg. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Oké, meg vagyok a 20 láncszemmel, és ezután még emelni fogok egy darab láncszemet, mert most meg fogok fordulni. Szóval emelek egy darab láncszemet, és most jól közel jövök, hogy lássátok a lényeget. Emelek egyet még, ezt is jól lazán. Megfordítom az egészet, és tudjátok, a fonatnak van a szép fele, és van ez a csúnya fele. De ez a csúnya fele tökéletesen alkalmas arra, hogy ezt a technikát használjuk. Szóval vannak itt nekünk ezek a bütykök középen. Itt középen ez a szál. Ebbe a szálba először én bele szoktam kampózni, hogy kicsit megnyúljon, mert egyébként nagyon nehéz bele nyomni a horgolótűt, szóval így megnyomom, meghúzom úgymond a szálat, ezért kellett lazára, és miután meghúztam, leszorítom, és ebből az irányból ide teszem az első rövid pálcámat. Majd a következőt megint megkampózom, de persze természetesen akinek megy egyből rögtön,
az lehet úgy, hogy nem kell. Csak én hiába próbáltam, ugye mivel, hogy húzzuk a szálat, folyamatosan feszítve van a szál, ezért ebből az irányból első körben nekem egyszerűen, akárhogy próbálom, most sikerült, talán most elég lazára csináltam, így sikerült áthúzni. És így megyek végig lényegében az összes ezen a részen. Szóval, jobb a kampózás. Én megkampózom, így, fölhúzom egy picit, ezzel kialakul nekem a look, és már megyek is át rajta. Még egyszer, megkampózom bele, és megyek át rajta. És így megyek végig a teljes soron. Most itt nem görcsölgetek a kezemmel. A lényeg, hogy itt a hátsó szembe horgolom végig ezt a részt, és ha a végére mentem, akkor mutatom tovább, hogy van. Jó, végéhez értem a sornak. A legvégén, ugye még itt van még egy bütyök. Ez az utolsó bütyök. Ebben mindenképp bele kell horgolni, és ebbe fogjuk elkészíteni a fordulást is. Szóval teszek egyet, és még egyet, hogy meg tudjak fordulni. Most átjöttem a másik oldalra. Eddig ugye így készült ez a sor. Lényegében teljesen ugyanúgy néz ki, mint hogyha egy sima alaprövid pálca sor lenne. Ennek az a lényege, hogy most, amikor megfordulok, elkezdek ide, ezekbe a részekbe horgolgatni. Csak ide, ez lesz az első láncem. Tegyél arrébb. Jó, és megyek visszafelé. De, ha megnézitek, annyira szorosan ráfeszül a kettő egymásra, hogy tökéletes tapadása lesz a kettőnek egymáshoz. Mindjárt mutatok, egy párat lejjebb jövök vele. A kettő együtt gyönyörű szépen összezár. És nem fog szétesni, és nem lesz ott egy luk, és nem lehet majd rajta átlátni. Szerintem ez a technika azért tök jó, mert például amikor egy cipőtalpat készítünk, engem annyira idegesített korábban az, hogy a cipőtalpnak is mindig kilátszott az alsó része. És most, hogy ezt így csináljuk, ha egy cipőtalpat, vagy egy szandált, vagy bármit, egy mamuszt készítünk a gyerekünknek, vagy akár saját magunknak, ilyen technikás kezdéssel, tökéletesen takarásba lesz az alsó kezdeti pont is. Mindjárt a végéhez érek, és mutatom, hogy mi a lényeg. Szóval végig ezekbe ugyanúgy haladok, mint hogyha teljes, tényleg normális, rövid pálca sorunk lenne. Csak máskor ugye mindig megfeleztük a szemet, és itt meg nem felezzük meg a szemet, hanem egyszerűen a hátuljába horgolunk. Ide értem a végéhez, itt ebbe a sarokpontba nem fog kelleni rakni már, mert ugye emeltünk egy darab láncszemet, az már ott több lenne egyel. A lényeg az, hogy számoljátok le, 20 darab rövid pálcának kell lenni. Ennél a nagynál 30, ekkora a különbség köztük, és a 25 pedig ekkora. Nem egy nagy, ide teszem az aljához. Így látszik a különbség. Jaj. Szóval ekkora különbség van, de igazából azt mutatom, ami már kész van. Ez van kész. Ennyit jelent a 30, 25 és 20 nagyságban. Oké, menjünk tovább. És most jön az, amikor belerakjuk a drótot. Itt, amikor a végéhez érek, itt úgy szintén emelek egy darab láncszemet felfelé, hogy meglegyen a fordulási pontom. És amikor emelek, akkor megfordulok, és a drótot azt már ide helyezem a széléhez. Így. Jó nagyot vágtam, na mindegy, majd lejjebb kicsinyítem. Szóval ezt a drótot majd a végén el fogjuk teljesen vágni, ez csak tényleg azért kell, hogy tudjon adni egy merevítést a tyúkunknak. A drótot mindig úgy rakjuk, hogy itt a felső részen csúszik végig. Belemegyek a horgolótűvel az első lukba, majd áthúzom rajtuk úgy, hogy először alatta húzom át, majd ráemelem a drótra. Így. Aztán megint alatta
akkor már a drót ugye bent van. Mindig először alatta húzom át, majd ráemelem a drótra. Megint megyek rá, alatta húzom át, ráemelem a drótra. És a drótot így fogom tudni teljes mértékig ráhorgolni erre a kis munkadarabra, de természetesen, hogyha nektek van ezüst színű drótotok, az a legszuperebb hozzá, mert az talán annyira nem látványos, már akit zavar a szín. Ha fekete drótod van, fekete, ha zöld, zöld, ha piros, piros, igazából, de hogyha van pont ugyanolyan színű, mint a maga a fonál, amiből készíted, barna, zöld, kék, sárga, piros, akármilyen színű, akkor igazából ott az a legtökéletesebb, mert akkor biztos, hogy nem lesz látványos. Már akit zavar, engem abszolút nem zavar. Szóval így megyünk tovább. Alá megyek, áthúzom, és ráemelem a drótra. Alá megyek, áthúzom, és ráemelem a drótra. Jó, és ráemelem. Megint, és rá. Mindjárt jövünk a sarokponthoz. Mutatom a sarokpontnál, hogy mi a technika. Jó. Na, itt a sarokpontnál ugye 3 darab van. 1, 2 és 3. Mindegyikbe dupla rövid pálcát fogunk készíteni. Ide 1, 2, a tetejébe úgy szintén 1, 2, és a másik oldalra úgy szintén 1, 1 és 2. Ezután, ha ez megvan, egyszerűen csak megyek körbe. Megint ugyanez. Alatta, minthogyha rendesen horgolnék, mintha egy ilyen vezető csíkot húznék bele a magába az anyagba, annyi különbsége, hogy ugye ez egy drótdarab. Mindjárt a sor végéhez érek. Oké, az utolsó 2. Az eldolgozás pedig egy darab láncszem, fölhúzom, elvágom, és ennek igazából nem lesz jelentősége, mert ezt majd úgyis el fogjuk dugni. Ezt a szálat, ami pedig itt van középen, hogyha még egy picikét szétáll valahol, ezt a szálat nyugodtan végig tudjátok itt vezetni. Én ezt így szoktam eldolgozni, még inkább eltakarja nekünk, ami bármennyi rész is esetleg szétáll középen. Jó, még egyet megyünk arrébb, mert ez még belefér. Így. A szál teljesen eltűnt, a köztes rész teljesen zárt, igazából itt az alsó részt mutatom, mert ugye ott fölül ott van az a csík, az nem lényeges, de a technika lényege az, ha igazából ezt a részt levágjátok, az sem probléma, és nem belerakjátok azt a szálat, hanem csak egyszerűen marad így. Így is tökéletes, vagy menet közben eldolgozzátok a szálat már a horgolásnál, és akkor nem kell ide belefűzni. Úgy is tökéletes, és a legvégén egy picit a drótokat toljátok meg felfelé, mert úgyis a kezetek alatt összébb fog egy kicsit zsugorodni, húzzátok ki jól magát ezt a mintadarabot, hogy tényleg szép feszes legyen, mintha ki lenne vasalva, és egyszerűen mehet a csavarás, mint egy tolldarab, tudjátok. Csavarom, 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 és utána ezt én elvágom, mert túl hosszú. Így. És egyszerűen ezáltal
elkészült a tyúknak az utolsó darab farok része. Szóval összegezve 1, 2, 3, 4, itt is van, ezeket ugye majd mindig el kell dolgozgatni, ezeket a kis kilógócska darabkákat. 1, 2, 3, és végül 1, 2. Nagyjából ugyanoda próbálom tenni. Oké. Tudom, hogy a tyúkoknak alapjáraton nincs ennyi sok tolla. Én azért szerettem volna így csinálni, mert nekem így sokkal színesebb, sokkal inkább kendermagos lesz ez a kis csirke. Szóval mindenképpen én így fogom csinálni, de igazából, ha ti azt szeretnétek, ahogy a minta volt, hogy csak 5 toll van benne, úgyis tökéletes. Ez lett volna a következő alkatrésze a csirkének. Hogyha tetszett, akkor örülök, hogyha elkészítitek. A technika volt a lényeg igazából, hogy lássátok tényleg, mekkora különbség van a két technika között. Ugye ezt akár itt keresztbe össze is lehet hajtani, nem szép, nem látványos, mert nagyon csúnyán ott van a luk. Ezt viszont, hát ha össze is hajtod, elég kemény, nem nagyon lehet, és nincs luk benne, szóval szerintem azért bőven van közte különbség, és sokkal jobb ezzel a mintával dolgozni, még hogyha nehezebb is, mert ugye a hátuljába kell horgolni, de szebb a látványa végén, tényleg olyan, mintha nem lenne benne, egyszerűen nem látod, hogy hol indul a kezdés. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. A következő videóban a csirkének a teste fog jönni. Azért mondom el, mert ahhoz, amit szeretném, hogyha beszereznétek előre, mert az egy kicsit bonyolultabb lesz. Szóval kelleni fog hozzá mindenképp tömőanyag a szeméhez, vagy egy felragasztható szem, vagy pedig ugye normális szem, de általában azért a csirkéknek érdemesebb ezt a kör alakú, tudjátok, kör alakú szemet, amiben van egy pici fekete pötty, ami esetleg mozog is, az úgy olyan szebben néz ki, látványosabb. Aki elkészítette a kosarat, az ragasztópisztoly majd kelleni fog hozzá, és miután elkészül a csibénknek a teste, majd utána fog jönni a többi alkatrész, amihez még kelleni fog majd, mert készítünk egy kalapot hozzá, a kalapon lesz egy kis virág és szalag, szóval kelleni fog hozzá szalag, a virágnak a közepébe kelleni fog egy pár darab gyöngy díszítésnek, hogyha persze így csináljátok, de ez teljesen rátok van bízva, csak azért mondom, hogyha velem együtt készítitek, akkor ezekre a dolgokra majd szükségünk lesz, és hogy ne legyen később az, hogy na akkor rohangászni kell érte, vagy ilyesmi. Szóval hogyha valakinek van kedve, akkor ezeket legyen szíves és szerezze be, és akkor utána jövök a többi résszel, és csináljuk tovább a kis tyúkunkat. Szóval köszönöm szépen még egyszer, hogy velem vagytok, hogy velem tartottatok, hogyha tetszett, kérlek nyomj egy lájkot, oszd meg a videót, hogy máshoz is eljusson, és írd le a véleményedet, hogy mi a véleményed, szerinted melyik technika jobb, az A vagy a B, neked hogy tetszik, szerinted mennyire könnyű, kipróbáltad-e már, ismerted-e már. Köszönöm szépen még egyszer, szép napot nektek, jó alkotást, sziasztok!